Már kiszedik. Sziasztok! Dupla sajtburger. Dupla sajtburger. Mehet hang is? Mehet, aha. Cola lightotok van? Dupla burger, mexikói, babba. Igen, kis kóla, kis krumpli, közepes, menübe adhatom? Menübe adhatom? Így van. Igen. Kártyád itt van? Elkérhetem? Itt van smart kártyád? TB kártya, nem jó? Arra is fel tudjuk írni, igen. Kártyával lehet fizetni? Persze, hogy nem. Tempókártya, Jöhet. egészségpénztár. Igen, OTP Jó, egészség. és ne legyen nagyon ketchupos, ha kérhetem. Jó, rendben van. Mexikói ketchupot vagy német ketchupot? Én a Deutsch fan vagyok. Körülbelül mennyi időt kell rávárjunk, mert sietünk, mert éppen akcióban vagyunk, elnézést. Szépen lövik a segünket. Már jön is lefelé. Igen, Jó. tessék, jó. Másmond ezen Vegyes kívül. köret. Köszönöm, nem. Vegyes köret, tízás salátát esetleg mellé. Káposzta salátát. Elviszik, vagy itt fogyasztják? Hogy ezt szökedik? Hát gyorsan bekapjuk Itt itt. van a chili zsavot pedig már ki fogjuk vinni az asztalhoz, foglaljatok helyet, jó? Jó, köszönjük. Csak kicsit rendbe kell rakni. Nem hideg vére, gyerek.